Gyerekek, ez egy műsor lesz, úgy valójában egy olyan, aminek az lesz a neve, hogy 4 hülye egy helyen. Na igazából azt akarnánk bemutatni. Challenge-et, hogy a labda körül 20-szor meg kell fogni, és kapura kell lőni a labdát. Pedig én videózok. Én videózok először. Nem, hát én. Nem. Valakinek be kell állni, menjék, nem már. Be kell először állnod. De nem a te videózol. Úgyis lesz akkor. Jó, ez tényleg egyik megvan egy hülye profita. De tényleg álljál be a kapuba. Sapkád nagyon hülyén. Na, de nem elég, az elég, hogy csak elrúgjuk. Na, csinálj majd meg a csukott szemes. Na, csukott szemes, álljál be a kapuba. Na, először akkor csukott szemes lövést fogunk bemutatni. Hozd le te is, kisfiam. Egy jó tanács. Mindig a fejére célozzál. Köszi anya. Na, hozd már le a sekolat, vagy mi az a... Jó, neki nem fog. Húzd már a törői kutya. Akkor nem vagy benne. Na, meg. Húzd már a hülye gyerek. Csinálj vele! Húzd már le. Úgy. Na vehet. Hova van a labda? Na jó, ez meg volt a móka honlapra. De vele tartani kell, mert mit fogunk? A sárba ültél, hagyni milyen a picsát? Aj, bocsi. Nem lett olyan. Jaha! Látjátok a szép? Szászba a kapuba! Igen! Lefogy a kezem, gyerekek! Na! Bravo, Rita, gyere! De Dominikat is védem. Na! Mehet! Látlak! Állj le! Az mi volt ez a állás, keci? Az ilyen volt, így állt. Hol volt? Aha. Hallod, így állt. Fölvetted? Nem tudom, hogy ez... Peace. Videót, kocsi. De hogy kémeskedsz? Tudjad. Le, mondom, hogy elszerik a... Bazd meg! Kamerában láttam, de milyen fasz jön a labda. Le kellett majd rúgni a kamerát! Nem kell most elő! Nem, most Levi lő! De Levi is fog, ő volt utoljára! De nem kell húzom meg! Nem kell, most lőni kell kapura! Le kell húznom! Ez ilyen gatyi mama. Lefele nézzél, mert úgy látszik! De mondod vagy. Nem húzhatod le! Na, rabb már le! Na, rúgjad! Úgy, hagyd ott! Hagyd ott, Dominik! Halljátok, tudjátok, hogy csináltam? Hogy leállítottam, figyeljétek! Leállítottam a kapus. Ez kell nagy róla! Figyelj, vegyed a kapust is! Várjál! Húzd le! Várjál! Hol a labda? Hova megy? Puna!
Itt futok. És Ronaldo gól! Na, 30 forgás enkedtem. Forogják, kisfiam! Tudod, mikor ülság? Tudod, mikor ülság forogni? A föld körül. Nem. Akkor na, 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 6, 5, 8, 9, mi? 11, 12, 13. Itt a trónkodás. 15, 16, 17, 15, 17, 18, 19, 20. Ne gondolkodj! Ne rúgj! Nézem. Kamerázok. Eddig mindegyik lövés, én jövök. Na, most rúgok én. Eddig mindegyik lövést elcsúszott. Aha. Na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Gyorsan már már egy elmegy a távolság! Ennyi volt! Ennyi volt! Én nem pörgök, azt elmondom. Itt van a 4 hülye, aki mindenki egymásra fekszik. Álljál be a kapuba! Öljük meg Brandon, azt mondta, hogy hülyék! Álljál be a kapuba! Levi meg! Állj már be valamit! Álljál be, Brandon! Én már voltam! Volt! Jó van. Lekelekkel! Há? Kis kutyám! Jó van a kutyám! Nem. Valaki beleszart! Elszállsz ágba! Én nem labdázolok! Adó, sötétre. Nem, nincs ebbe a képbe. Levi számol! Te számolsz! Bácsit a képbe. Mi? Na! 2! 3! Hogy kapok, mit van, sosem van! 4! 5! 6! 7! 8! Indul a marihuána! Gyorsabban! 11! 30. 12! Még csak annyi! 10! Gyorsabban van a hülye! 14! 15! 16. 16! 17. 17! 18! 19! 20! Nyomja! Úgy gyerünk! Ez nem is szart a hülye sár! Vagy 7 perce megy. Na még a Brandon! Én nem csinálom meg, másnapos vagyok. Kajak másnapos vagyok. De itt a kakaót! Mit csinálja? De nem mész most a kapuba! Mit csináljam meg? Szem nélkül. Szem nélkül. Szem nélkül! Azt
Na, csináljátok! Rúgok egyet! Menj már, fog fújni! Hova menjek, Pater? Rúgjál már! Pater! Most jön a harmadik poszt. Mondd meg, Pater! Ne legyen már ilyen, hogy poszt. De, a harmadik rész. Pater, mit csinálsz, videóz? Szia, lányom. Háromszor körbe kell forognod 20-szor. De egy Pater bátyó! Motherfucker, bitch! Estek! Jó! Rákon menjél elérte! Menjél már! Dominik, tudod?